Szervusztok gyerekek, üdvözlök mindenkit élő módon. Ma egy apróságról lesz szó, kicsit ilyen tech-tartalomszerűség. Legelőször 9 éve, mikor ezt az iPhone 7-est vásároltam, akkor vettem hozzá először ilyen Spigen márkájú tokot. Nagyon elégedett voltam mindig ezekkel a tokokkal, és aztán így került sor arra, hogy a 14 Pro is, ami most ugye eladósorba került, ez is Spigen tokba került, Spigen védőfóliával, illetve az új 17 Pro Maxom is. Gyakorlatilag ez egy betekintésgátlós fólia, és hogyha elfordítom oldalra, bármelyik irányba, akkor nem látszik a tartalom, ez főleg az itthoni használatnál engem nagyon zavar, de viszont sajnos még szemből nézve is jóval halványabb a kép, mint annak kéne lennie, és ezért döntöttem úgy, hogy vásárolok hozzá új víztiszta átlátszó fóliát, így szépen bedobozolva, látjátok, ez is Spigen, és hát akkor már megtetszett egy tok is, és mindjárt azt is megrendeltem, úgyhogy ezeknek a bemutatását, felhelyezését fogom megmutatni. Először is tekintsük meg a fóliát, valami alumínium glass üveg ez, gyakorlatilag víztiszta edzett üveg, hőkezel, 0,3 mm vastag. Megpróbálom kiszedegetni a doboz tartalmát, és meg is mutatom nektek, hogy mi minden tartalmaz a csomag. Először is itt van egy köszönőfecni, a hátoldalán pedig egy részletes képes útmutatót találunk, hogy hogyan helyezzük majd föl a fóliát. Következő csomag az egy ilyen asztalra helyezhető kis alátét a telefonnak, azért, hogy ne billegjen felrakás közben a készülék, ezt így oldották meg, és ebben lehet ezt a buborékok eltávolítására szolgáló spatulát is tárolni. Utána itt van maga a fólia, ilyen beépítő keretbe beleapplikálva, és ebből mindjárt 2 komplett garnitúrát kapunk, és akkor a végére maradt ez a kis papírzacskó, ebben pedig nem más található, mint egyszer egy mikroszálas pici kis törlőkendő, 2 darab nedves törlőkendő, és 2 ívpor eltávolító matrica. És akkor aki még nem látta, így néz ki a sötétkék iPhone 17 Pro Max, így pucéron, mondjuk a fólia még rajta van, és akkor nézzük meg az új tokot. Papírtálcában tárul a szemünk elé maga a tok. Hát itt mindjárt látszik, hogy ez jóval több anyagból készült, mint a másik, a fekete. Gyakorlatilag nekem a narancssárga színe tetszett meg, ha már a narancssárga készülékek ocsmányra sikerültek, akkor legalább egy szép narancssárga tokot tudjak rátenni. Ennél is ugye csak a lencsék lesznek kint, tehát a platót lefedi ez a szürke bevonat, oldalán a gombok ugyanebből a szürke anyagból vannak, mindkét oldalon, gumírozott az egész tok tapintása, nagyon kellemes, látjátok itt a MagSafe körül még egy lágyabb, sötétebb színű gumiréteget még beletettek a hátlap védelme céljából, gondolom. Minőségi a tok, és biztos vagyok benne, hogy a védelemmel sincs semmi probléma. Ugye ezen lesz a készülék, hogy ne billegjen. Mit mutat ugye fólia nélkül, ez így sokkal szebb. Első lépésként száraz porrongyal körbe törölgettem a telefont, rátettem erre a kis billegésgátló padocskára. Már is bontom az egyik nedves törlőt, és szépen elkezdjük a törlőkendővel letakarítani a kijelzőről az esetleges súlylenyomatokat.
a másik oldalával is. Hát néhány porszemet látok, úgyhogy megmutatom a poreltávolító matrica használatát is. Szépen le tudjuk szedegetni vele azt a néhány szemport. Keretnek a belső oldalán van itt egy back felirat, tehát ez a hátulja. Van neki ilyen csini letépőfüle, és ezt fejjel lefelé fordítom, hogy ne is tudjon a por rászállni az üvegre, és mint látjátok, egy mozdulattal lehúzom a fóliát, megnézzük, hogy kell pozícionálni, és megpróbáljuk megfelelően rárakni a telefonra, és ezt követően itt mutatja, hogy először fölfele kell itt az ujjunkat végighúzni, utána lefele, várni kell 30 másodpercet, és akkor jó bőven letelt a fél perc, ennek is van ilyen letépőfüle, itt a szélén elég egyértelműen jelzi. Szépen ezt lehúzzuk, keret már leemelhető a készülékről, és nincs más hátra, mint a felső védőfóliát is eltávolítani, és akkor itt szembesülünk azzal, hogy a megszokottakhoz képest sajnos nem sikerült légmentesen felrakni a fóliát. Megemeljük egy pillanatra az üveget az adott ponton, és aztán szépen lehetőleg légmentesen visszatesszük, mint látjátok, sikerült. Megint a körmöm sarkával nagyon-nagyon óvatosan fölszedem az üveget egészen a buborékig. Ott is volt még egy, így van, és akkor szépen így a spatulával rásegítve óvatosan visszaengedem a készülékre. Ezt a picit meg már itt ki lehet nyomni a szélén, mert annyit megy a buborék, már csak a stabil rögzítettség miatt tuszkorálom még egy kicsit rajta. Buborék és pormentesen fölment a fólia. Nézzük meg a alapképernyővel, és akkor most fogom a még nem teljesen megszáradt nedves törlőt. Ezzel hátul főleg végig törlöm a készüléket, főleg ha valakinek izzad a keze, akkor ezt célszerű megcsinálni, mielőtt tokba helyezi, és akkor jöhet a tok felhelyezése, hát az nem egy atomfizika. Úgyhogy ennyi ez a történet, gyerekek, az iPhone-ok új ruhába költöztek és öltöztek, és innentől nincs más hátra, mint hogy megköszönjem a megtisztelő figyelmeteket. Ez a videó ennyi volt, sziasztok!